Sziasztok! Szia, apa! Szia! Szia! Szia, te nevetős nagyfiú. Jó tettél? Jaj, jaj. Lemenjünk sétálni? Még nem döntötted el, mi? Lemenjünk sétálni? Jól van. Jól van, én ezt igennek veszem. Szeretsz sétálni, Zsamu? Hát ha elmúlik a csupli, ugye? Jaj, ez a csúnya csuklás az elmúlható. Az ityekő zötyögön elmúlik. Nagyon mászni akarsz apához? Mindjárt odaérsz, igen? Igen. Jaj, de ügyesen tartod magad. Nagyon ügyes vagy. Nagyon. Húha. Erős vagy. Nagyon erős. Hát aki ennyit eszik, az ilyen erős lesz.